Idén 130 éves a református ótemplom orgonája, amelyet a korábbi felújítását is végző mester hangolt újra azért, hogy a hívek hálaadó istentisztelettel és koncerttel tisztelegjenek előtte. Ezen az alkalmon a hangszerek királynőjét, Pál Úr János orgonaművész szólaltatta meg, aki egyik specialitását, az improvizációra épülő teremtés történetet tolmácsolta zenében és prózában a vásárhelyi közönségnek. Éppen 130 éve, 1896-ban készült el Sukenik János által az ótemplomi orgona. Nagy igény volt a közösség részéről, már igazából az 1890-es évek előtt is, azonban nem volt meg erre az anyagi forrás, mert azért egy orgonának az elkészítése az ma is, de régen is őrületes összegekbe került. És ekkor volt 1895-ben Olá Ferenc az, aki felajánlotta, hogy vállalja. Ő gyülekezeti presbiter volt, és ő volt az, aki azt mondta, hogy vállalja az orgonának az elkészítésének a költségeit. És ezután el is indult ez a folyamat, meg volt pályáztatva, hogy kikészíti el a hangszert, és Sukenik Jánosnak a pályázata annyira nagyszerű volt, részletes, hogy az elnyerte egyből a hódmezővásárhelyi közösségnek a tetszését, és így aztán folyamatosan az orgona használva volt, karbantartva, kisebb-nagyobb kitérőkkel működött. Azt tudjuk egyébként, a legenda szól arról, hogy ez tulajdonképpen abban az időben ez mekkora költséget jelentett? Hát ez 5000 forint körül volt ez a hangszer, hát azt most átváltani mai árban én nem tudom, de körülbelül, tehát hogy annyi volt akkor, ez akkor nagyon nagy vagyonnak számított minden esetre, és ez az, amit Olá Ferenc vállalt, hogy ezt ő finanszírozza. Mennyire van egyébként napi igénybe véve ez a hangszer? Ez nagyon fontos, mert az orgonának szüksége van arra, hogy folyamatosan használva legyen. Van, akik azt gondolják, hogy ha majd félre van téve, és csak nagy ünnepekkor veszik elő, akkor megőrzi az állagát. Fordítva van, az orgonának szüksége van arra, hogy használva legyen. Így hát azon felül itt nagyon igénybe van véve az ótemplomba, folyamatosan egyrészt az istentiszteletek alkalmával, másrészt iskolai alkalmak alkalmával folyamatosan megszólal, és ez nagyon fontos. Ezen felül meg igyekszünk hangversenyeket is szervezni rajta, tehát évente legalább egy koncertet, azért szoktunk orgonakoncertet szervezni. Milyen jellemzőkkel bír ez az orgona, ez mennyire számít különlegesnek? Sukenik Jánosnak szegedi orgonaépítő volt, jó néhány munkája volt, ami talán kiemelhető, hogy ebbe egy játéksegítő szerkezetet épített be Barkert, életében egy ilyet épített ebbe az orgonába. Az, hogy mennyire működik vagy sem, az egy külön történet, de soha többet nem is épített többet ilyen szerkezetet, ezt majd bent meg lehet nézni a szekrényen belül. Mi volt egyébként ezzel a célja? Játékkönnyítés, tehát hogy a billentés az könnyebb legyen az orgonán belül. Úgy, hogyha a kopulát összekapcsolnak. Tehát magyarul, hogyha lenyomom az első manuálon a billentyűt, akkor a második manuálon is, a felső sor billentyű is megszólal. Ugye egy regiszter az jelen esetben 54 hang, 54 sípot, ez egy hangszínt jelent, és hogyha ebből van 16 ilyen regiszterhúzó vagy ilyen hangszín, akkor 16-szor 54 sípot jelent. A kevert regiszterek esetében ott 3-4 sípsor is szól együtt, tehát például a mixtúra ugye ezt akarja, hogy kevert. Ezt talán a gyógyszertárból ismerik, de gyakorlatilag az orgonában is ilyen regiszterek léteznek, vannak, hogy összekeverik őket. Nagyon sokféle hangzást erő lehet ebből csalogatni. Igen, hát erről szól az orgona. Elméletileg ilyen hangszer utánzó elnevezések is vannak benne, gyakorlatilag mint a hegedű például, vagy bármi, vagy fuvolák, de mégis egy önálló hangszerré nőtte ki magát, ami hát azért most már úgy a liturgiából, mint irodalomból az orgona kihagyhatatlan. Azt elmondhatjuk, hogy tulajdonképpen nagyon sok hangszernek úgymond az ötvözete? Az orgona? Hát hangszín szempontjából mindenképpen, tehát mondom, az elnevezések ezek egyértelműen erre utalnak, de hát emellett mégiscsak egy önálló hangszer. Nem lehet utánozni ilyen elektróniumokkal, amire ugyanúgy azt mondják, hogy orgona, szó sincs róla, az akkor működhetne, hogyha minden egyes hangra egy külön hangszórót alkalmaznának. Hát ez meg ugye elképzelhetetlen lenne, hogy mondjuk 600 vagy 1600 darab hangszórót itt külön felállítanak. Akkor ugyanazt a hangzást elő lehetne idézni, viszont az, hogyha itt van egy 8 vagy egy 16 lábas sípsor és egy fél köbméter levegőt rezget egyszerre, ezt egy hangszóró nem biztos, hogy meg tudja oldani a 30-40 centiével, átmérővel. Milyen állapotban van most ez az orgona?
Hát ez egy restaurált hangszer, több ütemben restauráltuk, ráadásul a szembe levő karzaton volt ez felállítva, ez a hangszer át lett ide telepítve, plusz megváltozott a mérete is, tehát hogy mennyire lóg ki vagy sem, előre-hátra, és itt lett felállítva ezen a karzaton, gyakorlatilag úgy a szerkezete, a bőrözése, a sípmű, ez mind-mind felújított. És akkor ilyenkor most a hangolásnál tulajdonképpen mit kell csinálni? Hát most jelen esetben intonáltunk, nagyobb intonációs, tehát hangzásbeli problémákat, hangminőség problémákat küszöböltük ki, és hangoltunk. A hangolás az gyakorlatilag a csőhossz megváltoztatása, tehát maga a sípnak a hossza az adja a hang magasságát, és ezt szabályozni kell, tehát ez gyakorlatilag hetente lehetne, hiszen ez légnyomás, páratartalom, hőmérséklet függő. Az intonálás az pedig, hogy milyen hangszín szólaljon meg, hogyan szólaljon meg erősebben, gyengébben, nazálisabban vagy ércesebben, ez különböző regisztereknél nyilván számít, ehhez már a gyakorlat is kell, meg az elképzelés, de a restaurálásnál mindig egy nagyon fontos dolog, hogy nem az ember, a szakember nem a saját elképzelését érvényesíti, hanem megpróbálja az eredeti állapotokat visszaállítani, ami fellelhető, vagy pedig egy másik hangszeren, másik sukenik orgonán esetleg, tehát ilyenkor meg kell nézni kópia és mindenféle egyéb analóg hangszereket, hogy is nézett ez ki, hogy szólalt meg, és azt szerint próbálunk dolgozni értelemszerűen. Vásárhelyek számára nagyon örvendetes ez a mostani alkalom, mert ugye 130 éves az orgona. Ezen az Isten tiszteleten mi volt a legfontosabb üzenet, ami ön szeretett volna eljutatni a hívekhez itt az alkalom kapcsán? A 150. Zsoltárról prédikáltam, ami a legmuzikálisabb zsoltára a Zsoltáros könyvnek a Bibliában, amelyik egy egész hangszerarzenált vonultat föl, de a lényeg az, hogy minden hangszer csak előkészít arra, hogy minden lélek dicsérje az Urat. Tehát ami instrumentum létezik, az arra készít föl bennünket, hogy valami kijöjjön az emberből, amit az Istennek szán. Ez lehet kérdés, lehet kételj, lehet valami hálaadás, lehet öröm, csomó minden, de az a lényeg, hogy az ember is bekapcsolódjon abba a közegbe, amit az instrumentumok megteremtenek, és ez a buzdítás, ez egy olyan fináléja a Zsoltáros könyvnek, amelyik a csúcspont is. Onnan indul az első Zsoltártól, hogy boldog ember az, aki az Isten törvényében gyönyörködik, és megérkezik az Isten dicsőítéséhez. És ennek az ívnek az átfogására képes egy olyan csodálatos hangszer, amiben nagyon sokféle hangszín van, és hogyha ez művész ilyen szól, akkor az el tud juttatni bennünket az Isten dicséretéig. Ez egy csoda. És ezt, ha úgy nézzük magánemberként, az orgona koncertet, azt mennyire tudja tényleg műélvezőként élvezni, vagy ilyenkor azért előjönnek a tanulmányok? Hogyha az ember átadja magát a zenei élménynek, akkor ezek nem jutnak eszébe. Olyasmi eszébe jut, hogy érzem-e, hogy muzikális, a lelkét is beletevő művész játszik-e, vagy pedig egy metronóm, egy géphang, amelyik letekeri azt, amit le kell, bár ő maga is unja, aztán legyünk túl rajta, majd jön a következő koncert. Én át tudom magam adni a zenei élménynek, és ez nekem mindig töltekezés is. Jó lehet, én magam is orgonálok, sőt a legutóbbi 2000-es évek elején történt felújításkor még szakértő lehettem, mint a teológia rektora és egyházzenét művelő orgonatörténész. Sukenik János a délvidéki orgonépítészet egyik nagyon neves alakja a 19-20. század fordulóján, és ezt remekül megépítette ezt a hangszert, úgyhogy öröm volt akkor szakérteni, amikor Paulus Frigyes orgonépítőmester rendbe hozta, és öröm volt megszólaltatni is, természetesen, mert játszottam már rajta, de öröm hallgatni. És most, hogy az embernek kevesebb az ideje a gyakorlásra, mert nem művészként kell nekem működni, hanem most a egyházi vezetőként kell a dolgokat tennem, de mindig kikapcsol, illetve bekapcsol egy olyan szférába, amit sem szöveg, még a versek sem tudnak adni, a zene az egészen más. Főleg, hogyha az ember olyan zenéket hallgat, ami tényleg el tudja mélyíteni az érzéseit, az mindig
az mindig egy új erőforrást jelent, és az ember felüdül, és erre nagy szükség van. Itt voltunk pénteken, amikor hangolták az orgonát, és nyilván arra is nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy szól. Tehát amikor a művész, a profi megszólaltatja, ennek így kell szólnia? Érdekes volt. Rögtön az első hangok már élesbe mentek, mert kevés időm volt kipróbálgatni az orgonát, de óriási élmény ért, mert először látok szinte Magyarországon olyat, hogy rögtön a látványra is nagyon gondosan helyreállították ezt a Sukenik János szegedi mester által épített hangszert. A hangszer a dédnagymamámmal egyidős, abban a hónapban született, amikor felavatták, 1896. júniusában. És most ennek a évfordulóján vagyunk itt, és milyen szépen alakult, hogy ez a felújítás befejeződött. Nagyon kevés orgonán van ilyen, amit rögtön észrevettem, barkeremelős mechanikai szerkezete van. Ez azt jelenti, hogy nem pusztán az én erőmmel nyílik ki a szelep, hanem van egy rásegítő szerkezet, és ebből is érződik, hogy Magyarországon ezzel így kísérleteztek már abban az időben is. Persze importálták Angliából, Franciaországból, és ez a különlegesség ennek a hangszernek. A másik különlegessége, hogy hát, ahogy látványra is, tényleg minden hangszín ott található, amit én vizuálisan látok. Ez szokatlan nekem Magyarországon. Mindig azzal találkoztam eddig, hogy valamit látok, és akkor ki kell próbálni, hogy mi abból az igazság. És akkor utána még nem beszéltem arról, hogy mi szól hamisan, mi szól hiányosan, és nagy élmény volt, hogy itt most minden a helyén van, minden szépen szól, egybe van az orgona, és még a barkeremelőnek ezt az élményét is átélhettem. Úgyhogy csupa öröm. Akkor ezt mondta Isten, legyen világosság, és lett világosság. Látta Isten, hogy a világosság jó. Elválasztotta tehát Isten a világosságot a sötétségtől. És elnevezte Isten a világosságot nappalnak, a sötétséget pedig éjszakának nevezte. Így lett este, és lett reggel, első nap. Egy ilyen alkalomra nem is lehetett volna más választani, mint a teremtés történetet, hogy ez csendüljön föl? Tehát adta magát a téma? A teremtés történet nekem a specialitásom. Ez azért van, mert szeretnék hordozni most már majdnem 60 évesen egy olyan üzenetet, ami nem csak egy életbölcsesség, hanem átjöhet a mindennapokba, mindenkinek a mindennapjaiba. Nekem egy nagy megdöbbenésem volt az, ahogy elkezdtem olvasni azt a történetet a Mózes első könyvéből, amit persze ismerek, és gyerekkorom óta ismertem, de elkezdtem átélni. És akkor született meg bennem a Covid idején egyébként ez a gondolat, hogy én fogok felépíteni egy olyan koncertet, amit most ma már 22-szer játszom el, és tegnap éppen a veszprémi Hangvilla koncertteremben zongorán volt erre példa. Szóval nem is sokat gondolkoztam, és nagy örömmel fogadták rögtön itt ezt az ötletet, hogy ezt a 60 perces improvizációs, beszédes műsort fogom eljátszani. Hát ezek az improvizációk, ezek most már 22. féle improvizációk. Azért itt feltárul egyfajta nagy gazdagság, amit én mindig az Isten fantáziájának a gazdagságát látom ebbe. És persze van benne tehetség, meg van benne ez az ötlet, de én magam elsődlegesen nagyon élvezem, és egészen biztos vagyok benne, hogy érdemes odafigyelni a mondandójára, hogy mit hoz ez a mába. Mindent megmagyaráz a teremtés történet. Mi romlott el, mi romlik el ma is naponta,
és hova vezethet az Istenre figyelésünk, az, hogy komolyan vesszük, hogy Isten gondoskodott arra, hogy leírta nekünk a teremtés eseményeit, mintha ott ülnénk, egy fotelből néznénk, és látnánk ezt. És hát én Franciaországban improvizációt tanultam, rengeteget inspirálódtam a párizsi Notre Dame-ban, és ez egy nagy találkozás, hogy a hitem és az improvizációs művészetem egymást erősítve, egymással találkozva így kifejezésre juthat egy ilyen koncerten. Mélyebben tudja megélni művészként egy-egy ilyen koncertet, ön, aki mondjuk kántorként is tevékenykedik, mert nekem ez olyan szép összecsengés még pluszba. Hát nagyon nagy mélységek vannak, csak egy gondolat, amit felvillantok. Én már azt élem át, hogy tegnap Rajkai Zoltánnal együtt adtuk elő ezt a koncertet, és az öltözőben, a backstage öltözőjében, mielőtt kimentünk volna a színpadra, imádkoztunk. És ez nem valami mechanikus dolog, vagy nem valami babona, vagy nem valami ráolvasás, hanem ez az a fajta bizonyosság, hogy amikor Isten ráteszi a pecsétjét arra, hogy kicsit ez olyan, hogy jó van, jó és hű szolgám, hű voltál, akkor én még hozzáteszek a koncerthez. És ez a lelkület nagyon szükséges egy ilyen fajta koncerthez, de ha az emberek egy kicsit megéreznek ebből valamit, hogy az Isten áldása az ilyen, hogy valaki kész ezzel gazdálkodni, kész ezt elfogadni, mozdul erre, akkor ez fog kiáradni, amellett a fantázia mellett, amellett a szóbeli gazdagság mellett, amin nagyon érdemes elgondolkodni, ezt hazavinni, és még a YouTube-on is meg lehet majd utólag hallgatni.